egy mozdulat. Figyelj a hangjára. Akkor már átment visításba, amikor szépen ugat, akkor izé. Jó? Tehát ez még 4 lábra. Jó. Bújj ki. Azaz. Figyelj a hangjára, amikor átmegy visítósba, akkor kicsit lép hátra, nyugtass, kevesebb csattogás. Szép mély nyugatást akarok, és tedd ki oda a rakart. Jó. Jó, bújj vele. Jó, simogat. Majd fölfogja, meg kell tanulnia, hogy meddig tart a izé. Jó, resz! Ne hajolj rá a kutyára, amikor jössz, csak egyenesen. Jó. És előre-hátra, ne fordíts neki hátat, előre-hátra dolgozol a magot rendesen. Oké. Jó. Kibújsz? Jó, bújj vele, dobd be az ostól. Ez a simogatod. Jó. Jó. Húzd meg egy kicsit. Jó, és add le. Ez az okos. Jó, ereszt. Közelebb, és állj meg előtte közelebb, ne olyan messze, tartasz 1 méter távolságot. Megnézed a videót, egész közelről dolgoztak vele, nem messziről. Add le. Ez az. Ereszt! Ne menj el, ne menj el, ne menj el. Előre hátra, gyere közelebb. Erről van szó, előtt aludás. Jó, és itt lépsz, előre-hátra lépsz, nem fordítasz hátat a kutyának. Ja? És ráadod. Most tanuljuk, nincs gond, mindannyian most tanuljuk. Tehát előre-hátra, 1-2 lépés, ez az asztal lényege. Okos. Ereszt? Ez az. Ne fordíts hátat! Ja? Előre-hátra, elő. Jó. És innen egy hátállós, majd ha beadod. Ez az, mert fárad ő is. Bravo!